Meséljetek a zenéről a kislemezen. Hát ez most jelent meg március végén, 5 számot tartalmaz. Nem tudom, igazából nagyon sokat dolgoztunk vele, és nem tudom, szerintem a végén jól sikerült. Én legalábbis úgy látom. Próbáltuk egységesre csinálni az egészet, tehát nagyjából össze is kapcsolódnak egyébként a számok ezzel a zajjal, és nem tudom, megcsináltuk az elejét, a végét olyanra, hogy visszaadjon egy bizonyos hangulatot. És én azért is, szerintem azért sikerült jól, mert talán mindegyik szám egy kicsit más hangulatot ábrázol, legalábbis én így látom. A hangulatuk abszolút más, ám a szövegvilág az abszolút ilyen kapcsolatjellegű, tehát az emberi kapcsolatokról, a terelemről, a barátságról szól, de tényleg ilyen, ebbe is összekapcsolódik az egész, attól függetlenül, hogy hangulatukban más, tehát hogy pont, hogy ilyen kicsit ingadozik is szerintem, ettől lesz izgalmas végül is, meg dinamikus. És hogyan zajlik így a mindennapi életetek, mint zenekar? Sokat próbáltok, milyen gyakran léptek fel? Viszonylag sokat próbálunk, heti egyet legalább, csak mindenki nagyon elfoglalt, meg ugye 7 embert összeszervezni, hát nem egyszerű. Hát a koncertek azok nagyon változóak, most ugye lesz egy lemezbemutatónk, illetve utána egy kis szünet, mert ketten is érettségiznek a zenekarban. Illetve, igen, semmi baj. De pár fesztiválon megtalálhatnak majd minket a kedves hallgatók. Vannak kedvenc helyeitek, ahol legjobban szerettek fellépni? Fellépni? Az a helyzet, hogy általában mindig máshol játszunk, de van egy fix hely, ahol általában hát egy fél évben egyet-kettőt koncertezünk, ez a Krimó nevű hely az Inci utcában, ahol jobban vagyunk a pultosokkal, és meg szokták engedni, hogy a pincében ott van egy ilyen ehhez hasonló pincehelység, csak kisebb, és ott szoktunk zenélni. Erősítés nélkül, mindenféle nélkül. Talán a Művészetek Völgyét mondanám még, ahova nagyon szeretünk visszajárni. Most az van, hogy nagyon próbálunk bejutni, mint fellépők. Ez most megvalósulni látszik, de nem akarok semmit elkiabálni. Illetve, hogyha nem is jutunk be, akkor mindig utcazenélünk, tehát mindig meg lehet minket ott találni. Nagyon szeretjük azt a helyet. Ez az utcazenélés nagyon érdekes, meséljetek erről, ez miben más, mint kocsmában fellépni? Én igazából jobban szeretek színpadon játszani, annyira nem szeretek utcazenélni, de egyébként ennek is megvan a maga hangulata. Igazából azt nem szeretem egyedül az utcazenélésben, hogy egy pillanat alatt kell meggyőzni a hallgatót, de egyébként vannak nagyon, nagyon jó pillanata is. Például volt olyan, hogy 4 kisgyerek megállt előttünk, és végighallgatták az egészet, ez nagyon aranyos volt. Ja, meg igen, megkaptunk egyszer, egy réteses előtt játszottunk, és hoztak ki nekünk ingyen rétest. Tehát vannak abszolút pozitív emlékeink ezekről is. Én mindkettőt nagyon kedvelem. A színpaddal nekem mindig az a bajom, hogyha magasabban van, azt utálom, mert akkor ilyen szeretek a közönség arcában énekelni, meg nézni, szeretem őket látni, meg a reakcióikat, és az utcazenélésnél, hogyha megáll valaki, hát az hatalmas. És nagyon viccesek az emberek egyébként, akik így megállnak, és ott mondják, hogy akkor most valamit csapdát, meg nem tudom, én ezeken mindig jókat bihogok. Illetve a kocsmazenélés, hát az hatalmas. Tehát amikor így vannak ilyen szintek, hogy folyamatosan lerészegedik mindenki, és akkor a végén pedig van egy ilyen katarzis. A Krimóban volt egy ilyen egyébként, hogy 40 fokban játszottunk, és én vizes pólóban voltam, konkrétan olyan meleg volt, de hatalmas, egy sört többre rúgott mindenkinek, úgyhogy legalább jó volt. Még az utcazenélésről annyi jutott eszembe, amikor Vácot voltunk, és a breakdance-es srác odajött és breakdance-elt a zenénkre. Aztán tényleg utcazenélésben én igazából pont azt szeretem, amit az András mondott, hogy ő nem szereti, csak a másik oldalát, hogy jönnek-mennek az emberek, és olyan emberek hallanak minket, akik egyébként nem mondom, hogy nem számítanak rá, mert a Művészetek Völgyében számítanak rá, de akik mondjuk nem azért vannak ott éppen, hogy zenét hallgassanak, és
pont az ilyen pillanatokban, vagy az ilyen embereknél nagyon jó érzés az, hogy egy embert, akit egyáltalán nem érdekelt volna alapból a zenénk, az megáll, és meghallgat minket. És igaz, hogy nagyon nehéz az, hogy egy pillanatot látnak belőlünk, és az kérdés, hogy ez most egy jó vagy egy rossz pillanat, de jó érzés az, hogy hallanak belőlünk egy nagyon apróságot, és az meggyőzi őket. Tehát én pont a pozitív oldalát szeretem ennek.